Mindenkinek akadt ülőhely szerda este az Érdi Művelődési Házban. Itt tartották a negyedik lakossági fórumot a Sóskútra tervezett akkumulátorfeldolgozóról. A beruházó szlovén Andrada cégcsoport képviselőjét is meghívták, de nem jelentek meg. Érdemes megnézni ezt a területet. Erről van tehát immár szó. Érd polgármestere bemutatta azt a tervezetet, ami a kormány honlapján jelent meg néhány napja, és amely további három szomszédos területen is tervez meg nem nevezett kiemelt beruházást, összesen 36 hektáron. Annyit tudunk egyelőre, hogy hulladékfeldolgozó épülne itt. A térség fideszes országgyűlési képviselője Aracki András szerint az akkumulátorüzem engedélyeztetési eljárása még nem indult el. A frissen bevont területek miatt később kisebb vita alakult ki a kormánypárti képviselő és az ellenzéki polgármester között. Nem hazudtam. Hát, így van. Megkérdeztelek az előbb téged. Megkérdeztelek, hogy mi lesz azon a 36 hektáron? Mi lesz ott? Én most láttam először. Hát, én nem tudok róla. Aracki András később azt mondta, egyelőre nincs szó kiemelt beruházásról, majd elnézést kért Érd polgármesterétől. Nem tudtam erről a rendelet tervezetről. A sóskúti beruházással kapcsolatban lesz társadalmi egyeztetés mindenképpen. Népszavazás is lesz, hogyha feltételek ennek a jogi feltételei előállnak. Hétfőn még Orbán Viktor is arról beszélt a parlamentben, hogy a kormány nem akarja a helyi közösségek döntéseit megakadályozni. Meggyőződésem, hogy legjobb, ha minden döntésről, minden ügyben ott születik döntés, ahova az tartozik. Helyi népszavazás azonban nem várható egyelőre, pedig Érd alpolgármestere szerint a helyi választási bizottságon átment a kérdés. Utolsó napon 2 órával a határidő előtt valaki kifogást adott be, ezért tolódik a határidő, csúszik az egész. Lázár János építési miniszter ma a híradó kérdésére azt mondta, szűkíteni, hogy mit lehet nemzetgazdasági szempontból kiemelt beruházássá minősíteni, de a sóskúti üzemmel kapcsolatban a mostani szabályok is egyértelműek. Most az a szabály van érvényben, amit én javasoltam a kormánynak, hogy minimum 100 milliárd forintos beruházás és minimum 100 fő. A sorskúti beruházás ennek a föltételnek nem felel meg. A Külgazdasági és Külügyminisztérium egy hete a híradóval azt közölte, hogy a sóskúti gyár esetében a nemzetgazdasági kiemelés segítséget jelent a vállalat beruházásának érdemi és határidőkben történő megvalósulásához a magyar jogszabályok és környezetvédelmi előírások szigorú betartása mellett.